Budapest rengeteg dalt és videót ihletett már. Az Ivan and the Parazol elkészítette legújabb klipjét Mást vártam címmel, amely a Road Movie sorozat következő 11. alkotása, vendégem pedig Vitáris Iván. Szia! Hello! Jól hallasz? Nem. Ez azért van, mert ugye végre beindult a buli itt a hajón, de majd próbálok úgy beszélni, hogy... Mert ilyen öreg rocker vagyok, tudok. Hát megöregettünk, de nagyon-nagyon jó dalt csináltatok most is. Köszönjük egy fantasztikus videóklippel, és ugye a Road Movie sorozat az arról szól, hogy egy zenekar bemutatja az ő kedvenc városát vagy települését, ami a szívéhez igazán közel áll. Mi az, amit ennyire nagyon-nagyon szerettek, vagy szeretsz Budapestben? Mert hogy néztem a videót, én azt éreztem, hogy szerelmesek vagytok Budapestbe. Abszolút, hát... Azért Budapest nem csak a kedvenc városunk, hanem itt születtünk, úgyhogy a barátaink, a szüleink, meg a zenekar minden ide köt. És igazából nagyon-nagyon sok helyen játszottunk már a világban. Tényleg New Yorktól, nem tudom, Párizson át, rengeteg olyan városban, ami gyakorlatilag ugyanúgy óriási magasságokban van emlegetve, de valahogy mindig, amikor visszajövünk, és akár csak Ferihegyről, és Liszt-Ferenc reptérről jön vissza az ember, vagy így busszal az autópályára, és aztán átmész a hídon, és kinézel erre, akkor utána mindig mindenki elmondja magába, hogy innen elmenni, vagy mást szeretni, mást várni, ahogy a dalban is van, nem szabad. Úgyhogy igazából az van, hogy ez egy nagyon megtisztelő felkérés volt nekünk, hogy a fővárost mi mutathattuk be először. Én úgy tudom, hogy amúgy lesz majd még egy pár ilyen Budapesttel kapcsolatos dal a Road Movie-ban, de hogy ez egy nagyon megtisztelő feladat volt, és nehéz is nagyon, mert hogy igazából mi is azt az oldalát próbáltuk bemutatni, mi mondjuk nekünk, vagy egy rendezővel közösen, a Mikivel, Miki 357 csinálta a klipet, fontos helyszínek, meg ugye a közönségnek is, mert volt ezzel kapcsolatban egy játék. Nem sokára beszélgetünk a részletekről. Jó, igen, jó. Nézzünk bele akkor a klipbe, és utána folytatjuk. Oh,
Mást vártam címmel megjelent az Ivan and the Parazon legújabb klipje, és Vitáris Ivánnal beszélgetek továbbra is. Szia megint! Jó estét! Mikor forgattátok ezt a klipet, és mennyi munka van ebben? Mert azt néztem, hogy annyi helyszín van, hogy ez biztos, hogy több napos, vagy több hetes forgatás volt. Ez egy nagyon hosszú folyamat volt, mert szerintem itt mások is észrevették, hogy így Budapesten az elmúlt egy-két hónapban ilyen nagyon kiszámíthatatlan időjárás volt, úgyhogy folyamatos szenvedés volt az gyakorlatilag, hogy stábot, helyszíneket úgy összeszervezni, hogy ne legyen az, hogy kimegyünk, és most szép időt mondott fél órával ezelőtt, de most már zuhog az eső. Úgyhogy ezzel azért voltak nehézségek. Alapvetően két forgatási blokkra volt ez az egész osztva. Volt egy nagy napunk, ahol a hatos stúdió, meg ez a Csekonics Palota volt, Károly Csekonics Palota, ami egy gyönyörű helyszín, és a hatossal ráadásul szemben van a Bródy Sándor utca mellett. Ez volt az egyik nap, és amikor meg így mentünk a Martin Vandával, aki amúgy minket nagyon sokszor fotózott, mint zenekar, szóval hogy ez a főszereplője gyakorlatilag a klipnek, a fotós lány, aki tényleg egy fotós, és a zenekart is többször fotózta. A vele közös jeleneteket, meg utána napokig, ez azért egy 3-4 napos ilyen városban császkálós, kisebb forgatócsapatos forgatások voltak. Azt összeszámoltátok, hogy mennyi helyszínt jártatok be? Fogalmam sincs. Volt számodra olyan, ahol még soha nem jártál? Én pedig, ezt ugye? Mondtam is, igen, ezzel kapcsolatban, hogy az volt benne a jó élmény, hogy nagyon sok olyan helyszínen voltunk, ahol én előtte nem. És ezt szoktam mondani, hogy a Gansz kolóniát például én nem láttam így kívül belül. Akkor a Csekonics Palota, amit az előbb mondtam, ugyanez. A hatos stúdióban pont a szimfonikusokkal még régebben én még volt szerencsém próbálni. De hogy nagyon sok olyan volt, és nagyon jó volt ez, amiről az előbb is már mondtad, hogy beszélni fogunk, hogy a közönségünk is beajánlott helyszíneket, és mondjuk a Gansz kolóniát pont így Instagramon valaki beküldte, hogy na ezt nézzétek, ez milyen, és akkor volt egy ilyen verseny, hogy kinek az ötlete kerül be, és az pont be is került. Akkor azt mondhatjuk, hogy már kész ötletekkel érkeztetek, ugye Miki 3-5 hét rendezte ezt a klipet, és akkor összedobtátok mindenki ötletét, és ebből született ez a videó. Igen, és a Mikivel kapcsolatban azért is nagyon jó vele együtt dolgozni, mert az egy része a feladatnak, hogy ő a saját vízióját hozzáteszi, de hogy nagyon erősen hagyatkozott arra, hogy a zenekarnak mi a fontos. És együtt keresgéltük ki azt, hogy mik azok a házfalak, mik azok a részletei a városnak, amiket be szeretnénk mutatni, és szerintem nagyon fontos volt az egészben az, hogy ne azokat az 5000-szer látott. Persze, hogy vannak olyan nagy tájképek benne, amik Budapestnél... Igen, tehát hogy ez elkerülhetetlen, hogy basszus, hogyha látod, nem tudom, a Monalizát a Louvre-be, akkor látod a Monalizát, hiába fotózod innen vagy onnan, az úgy néz ki, szóval, hogy én ezeknek örültem, mert ez is ugyanúgy hozzáadott a kliphez, de hogy fontos volt az, hogy a zenekarral összhangba jöttek azok létre, hogy amikor a dalban is van az, hogy együtt álltunk kint a helyeknél, akkor milyen helyeknél álltunk mi mondjuk kint. Ami most egy nagyon nagy újítás vagy különlegesség nálatok, ugye régen az elképzelhetetlen lett volna, hogy magyarul énekelsz a színpadon. Talán a kezdetekkor még nem, és aztán ahogy telt az idő, egyre több volt az angol nyelvű dal, most viszont visszatértetek akkor mondjuk így a magyar szövegekhez, mert most egy teljes albumot kihoztok magyarul, igen, az viszont igaz. Hát azt tudnám erre mondani, hogy az biztos, hogy a mi fő csapásvonalunk az angol volt, de igen, azért a Jól áll nekem az élet című dalunk az 2011-es, és 10-ben alakult a zenekar, és ez mai napig ott van YouTube-on, meg nézik nagyon sokan, meg mi is szoktuk koncerteken játszani, szóval én azért szoktam kicsit leütni ezt a magyar-angol témakört, mert hogy... Közben meg van 2-3 olyan dalunk, akár ha megnyitod a szíved, ami ez a Bródy írta a szöveget, amik kivehetetlen részei a koncertműsornak, és nagyon szereti a közönség, és nagyon régi dalok is, most már talán mondhatjuk. Talán most az, ami más, hogy ugye egy teljes albumot készítetek. Az abszolút, nem, most nem akarom így azt mondani, hogy nem igaz, amit mondasz. De milyennek az oka, hogy végre egy teljes album készül? Nagyon régen tartoztunk már szerintem magunknak, meg a közönségünknek is azzal, hogy az anyanyelvünkön is elmondjuk azt, amit előtte 4 lemezen keresztül angolul elmondtunk, és én úgy érzem, hogy ez az egész itthoni zenei meg beat örökség is fontos annyira nekünk, hogy ezt tovább vigyük, legyen az Illés, vagy LGT, vagy Korál, vagy bármi.
nekünk fontos az, hogy így is megszólaljunk, és valahol ezt a fákját mi is vigyük. Ahogy nagyon sok másik zenekar meg már alapból viszi, mert azonnal magyarul énekelnek, és azonnal a közönséggel megtalálják még könnyebben ezt a közös hangot. Azt elmondhatjuk a nézőinknek, hogy igazából tegnapra vártunk volna benneteket ide hozzánk, de Presztett Pici bácsival zenéltetek, dolgoztatok együtt, és igen, azt mondtad, hogy hát nem biztos, hogy végeztek, mikor a jönni kéne, de nagyon jó, hogy most itt vagy. Mind dolgoztok most együtt, mit tudsz erről elmesélni? Hát ezen a stúdiózáson én mentem, nem úgy az egész zenekarral. Ez is egy különleges dolog volt. Amúgy nagyon vicces, hogy mondtam ezt, hogy ki szeretném élvezni, és hogy nem akarok így eljönni. Ahhoz képest az egész felvétel szerintem 25 perc alatt megvoltunk, tehát ugye ilyen profi munka volt. Az a lényeg, hogy nem tudom, hogy erről még én mennyit árulhatok el, de egy ilyen elég komoly, össznépi szupergrup produkció lesz így a Road Movie folytatásaként. És hát egy LGT dalt dolgozunk fel, természetesen most azt nem mondom el, hogy melyiket, meg azt, hogy kik lesznek benne, de eléggé komoly a névsorlista, és hát nekem meg különösen hát látszik, hogy azért látszik, miben vagyok. Nekem különösen nagyon nagy élmény vele mindig találkozni, mert már volt szerencsére alkalmam erre. Az meg különösen jó volt, hogy együtt dolgoztunk, és tényleg egy stúdió körülmények között, tehát a zenélés megtörtént, és még annyit akarok ezt hozzátenni, hogy ez szerintem egy óriási dolog, hogy gyakorlatilag a magyar zenész szakmának és az egész szénának az egyik legkomolyabb, legnagyobb pápája, ha lehet ilyet mondani, a Presser, iszonyatos lazasággal a zene öröméért meghagyva mindenki másnak a teret stúdiózik, és úgy dolgozik, hogy te komfortosnak érzed azt az egy mondatot is, amit mondjuk beleénekelsz abba a dalba, és abszolút hagyja, hogy megnyíljál, és nem azokba a dolgokba szól bele, amik feleslegesek lennének, és nem feszül semmin. Alig várom, hogy halljam, meg szerintem a nézőink is, és nem sokára majd a Várkert Bazárban fogtok koncertezni, úgyhogy azt is várjuk. Köszönjük szépen, hogy eljöttél hozzánk, és köszönjük az új dalt és a klipet.